Magasra emeli a művészet az embert, nemessé, csodálatosan szépé varázsolhatja lelkének minden rezdülését. Nikolaj Vasiljevics Gogol egy gondolatával nyitották meg kedd délután Valackai Erzsébet festőművész Erdő közepében járok című kiállítását a Békés megyei kormányhivatal földszinti aulájában. Közös cselekvési tervek mentén igyekeztünk egymás munkáját segíteni, egymás munkáját támogatni. Az eseményen Rákóczi Attila, a kormányhivatal főigazgatója hangsúlyozta, a vadászkamarával együttműködési megállapodást kötöttek, támogatják egymás munkáját, ennek jegyében hirdették meg a Vadászat éve 2019 programsorozatot is, melynek egyik fontos állomása ez a tárlat. Művésznőnk az első természetközeli élményeit kislány korában szerezte a pusztaföldvári harangos évmentén. Valackai Erzsébetet Zuberec Tibor az Országos Magyar Vadászkamara megyei szervezetének titkára méltatta. Szavaiból kiderült, a pusztaföldvári származású művész számos díjat kapott már munkáiért. Zuberec Tibor úgy fogalmazott, a természetet valamennyien magunkban hordozzuk, de így csak kevesen tudjuk megörökíteni. Ami a művészek számára egyértelmű és természetes, a számunkra a csoda. Látni azt, ahogyan a sok apró ecsetvonás a vászon képé formálódik. A művészek azok, akik járják az erdőt, a mezőt, a nádast, és szemmencséjük fókuszát élesre állítva megfigyelnek, rögzítenek és raktároznak. Az alkotó elmondta, kisgyermekkora óta körülveszi a természet, így szinte egyenes út vezetett számára idáig. Természetes volt az, hogy iskolában menet közben rókát, nyulat, fácánt, őzet láttam, vadászatokat az istállópadlásról nézhettem végig, és később gimnázium után Szegedre kerültem a Juhász Gyula Tanárképző Főiskolára, mint biológia rajszakos. És ez a két szakpárosítás később is nagyon kedvezően alakult az életem során. Fölkerültem Heves megyébe, ahol a nagyvadakkal is kapcsolatba kerültem, és később pedig bekerültem a Zöld Kalaposok Társaságába, azaz én magam is vadászom. Valackai Erzsébet 1984 óta állít ki rendszeresen, évente 2-3 önálló és csoportos tárlaton vállal szerepet. Azt mondta, feladatának érzi, hogy megörökítse és megmutassa az embereknek, főleg a gyermekeknek, a természet kisebb-nagyobb csodáit.